Sziasztok! Itt vagyunk Vietnámban, és a korábban Saigon néven ismert Ho Chi Minh City nevű városban fogunk eltölteni pár napot. Még mielőtt elindulnánk felfedezni a várost, először is elmegyünk itt egy mosodába, hogy végre kimosassuk a ruháinkat. Amíg innen kikeveredünk, elmesélem, miért pont erre a városra esett a választás, mint következő úti cél. Nos, azért jöttünk ide, mert délre tartunk egy trópusi szigetre, de előtte szerettünk volna eltölteni pár napot egy kozmopolita nagyvárosban, ahol van sok látnivaló, egyszerre modern, de ugyanakkor tradicionális is. És ez lenne Ho Chi Minh City, Vietnám legnagyobb városa, népessége lassan eléri a 10 millió főt. Képzeljétek el, hogy a városban nagyon sok francia kolonális stílusú épület található, és ennek az az oka, hogy Vietnám francia gyarmat volt. Van sok múzeum, galéria, színház, bevásárlóközpont, úgyhogy nem fogunk itt unatkozni, az már biztos. Látjátok, egy kicsit kaotikusnak tűnik a forgalom, itt van ez a sok robogós, de itt ez a fajta közlekedés a megszokott. Sok helyen nincs például közlekedési lámpa sem, és hát akarsz jutni a túloldalra, akkor csak szép lassan átsétálsz, és a robogósok meg majd ki fognak kerülni. Most pedig a Central Post Office, vagyis a posta épületét megyünk megnézni. Ez egy francia stílusú épület, ami úgy tudom, hogy az 1800-as években épült. Engem ez egy ilyen európai régi vasútállomásra emlékeztet. Érdekesen néz ki belülről, és vannak itt ilyen kis ajándékboltok, úgyhogy mi most itt fogunk egy kicsit körülnézni. Ez itt jónak tűnik, úgyhogy akkor ide most bemegyünk. Nagyon modern ez a város, és fiatalos, mint ahogy a nyugati országokban is, itt is napközben bejönnek a diákok tanulni egy laptoppal, vagy van, aki dolgozni. Biztos máshol is így van ez, de én ezt a fajta életvitelt leginkább Londonban és New Yorkban láttam eddig. Nézzük meg, hogy milyenek az árak egy népszerűbb, jobb helyen. A helyi valuta az a vietnámi dong. A kávé különlegességek olyan 1000 forint körül vannak, a főételek pedig 2 és 4000 forint között mozognak ezen a helyen, egy kevésbé felkapott helyen mondjuk fele ennyibe kerülnek ezek a dolgok, egy utcai árusnál pedig még ettől is olcsóbb. Na és most, hogy jól laktunk, megyünk is tovább, sétálunk itt egyet a városban, és itt ismét egy európai hangulatú környék. Azt mondják, hogy a város gasztronómiája kiemelkedő, úgyhogy remélem jókat fogunk itt enni. Ahogy az előbb is láttátok, a kávézásnak is itt megvan a maga kultúrája. Bizonyára ezt is a franciáktól vették át, meg a bagettet, és még sok más mindent. A sétáló utcán található ez az épület, amit úgy neveznek, hogy a kávé apartman. Ahogy itt sétálunk fel, nézegetünk befelé, hogy hova üljünk be, olyasmit keresünk, ami ilyen vegán vagy vegetáriánus hely, és ilyen bohém hangulatú. Odakint 33 fok van, és a betondzsungelnek hála, nekem ez ilyen 40 foknak érződik, úgyhogy gyakran meg kell állnunk egy frissítőre. A mai napunk lassan a végéhez közeledik, úgyhogy most a Tao Dan nevű parkban fogunk egyet sétálni. Az emberek kora reggel vagy délután este felé, amikor már megy le a nap és nincs olyan meleg, akkor jönnek ki a parkokba sportolni. A legtöbben tai chiznak, ami a kínai harcművészet egyik formája, de ugyanakkor ez egy meditációs gyakorlat is. Úgy tartják, hogy segít a stressz csökkentésében és a mentális egészség javításában. Itt ez a kislány mutatja nekünk a macskáját, nagyon édes. Általánosan elmondható, hogy az ázsiai kultúrában a macskák nagyon népszerű állatok. Azt hallottam, hogy Japánban például a macskákat szerencsehozó állatnak tartják,
Itt is vannak macskaszobrok, úgyhogy biztos valami vallási vagy mitológiai szerepük is van. Ez a park tele van szobrokkal, és láttunk ilyen taoista, kínai és vietnámi hagyományokhoz kapcsolódó szobrokat. Észrevettük, hogy a kínai hatás az elég erősen jelen van, és ez azért van így, mert a történelem során hosszas kínai uralom alatt volt Vietnám, de a sok nehézség után végül megszerezték a függetlenségüket. Vietnámban számos érdekes növény található, gyógyászati és kulináris célokra is használják a növényeket. Az előző videónkban például láthattátok azt a kávézót, ahol a hormonális betegségekre gyógynövényeket főztek a kávéba. És manapság azért ez egy elég gyakori betegség, főleg itt Európában, és a kínaiak meg vietnámiak már évezredek óta vizsgálják, hogyan lehet ezeket természetes úton gyógyítani. És itt a videó elején, amikor a kávézóba voltunk, ittam azt a kávét, aminek az alja ilyen zöld színű volt, és egy levél is volt benne. Azt úgy hívják, hogy pandan kókuszkávé, és a csavarpálma levele volt benne, ami az indonéz és maláj konyhában népszerű a főzésben, és képzeljétek el, hogy arra is használják, hogy frissen tartsa az ételt, például ilyen levelekbe csomagolják a süteményeket, vagy akár a grillezendő húst, és ez nem csak friss marad, hanem még egy plusz fűszeres ízt is kap. A következő napokra a terv, ez a turista falu lesz, a rózsaszín templom, a háborús múzeum és a vízibáb színház. Ez a hotel nagyon jó helyen van, a városközpontban és abszolút pénztárcabarát, majd belinkelem. Szóval itt is vagyunk, Binh Qua Tourist Village nevű helyen, és egy kicsit kiszakadunk a városi nyüzsgésből, ebben a dzsungeles környezetben fogunk egyet sétálni. Ez olyan turisztikai komplexum, ahol lehetőség van megismerni a vietnámi vidéki életmódot és kultúrát. A vietnámi falusi életmód az úgy nézett ki, hogy egy ilyen autentikus környezetet képzeljetek el pagodákkal, rizsföldekkel és halastavakkal. Kb. Mint Hoi An óvárosa az előző videónkban, és amit sajnálok, hogy kihagytunk, az Da Nang városa, ami ott lett volna nem messze. Ez a Da Nang egy nagyon izgalmas város, sok látnivalóval, a közelben pedig vannak rizsföldek és egy szép tengerpart is. Amit biztosan megnéztem volna ott, például a márványhegyeket, ahol buddhista szentélyek vannak és barlangok. Ott van a Golden Bridge, vagyis az Aranyhíd nevű nevezetesség, aminek a dizájnja nagyon érdekes, két óriási kéz, ahogy tartja az aranyszínű hidat a magasban. Viszont elég sok a turista, úgyhogy akinek fontos, hogy jó képeket készítsen, akkor lehet érdemes korán oda menni, hogy elkerülje a tömeget. Ezen a hídon most átmegyünk, olyan, mint az Indiana Jones filmekben azok a rozog a hidak a dzsungel közepén. Ez az, már látom a végét, mindjárt ott vagyunk. És az a terv, hogy megyünk vissza a városközpontba. Látjátok, erről beszéltem. Jönnek a motorosok, és csak át kell sétálni közöttük. Csak határozottan, de azért óvatosan. Ez volt az ilyen legjobb vegán-vegetáriánus hely, ahol lettünk. Olyan jó volt a kaja, meg a kiszolgálás, hogy többször is visszajártunk ide. Képzeljétek el, van a városban egy Notre Dame is, mint Párizsban, amit a francia gyarmati időkben építettek, de az épp felújítás alatt volt sajnos, úgyhogy mi ezt a rózsaszín katolikus templomot jöttünk megnézni. Szerintem amúgy ez úgy néz ki, mint valami mesebeli kastély. Dani pedig kitalálta, hogy szeretne elmenni hajat vágatni, úgyhogy lássuk, hogy mi fog ebből kisülni.
Őszintén? Nagyon profik voltak. Mindenre volt egy ember, még arra is, hogy leseperje Dani nyakából a hajat. A délutáni koffein szükségleteinknek kell most megint csak eleget tennünk, és ez a hely azért különleges, mert ez egy ilyen virágos és kávézó egyben, és természetesen itt vannak a vörös, szerencsehozó macskák. Virágok csöngenek mindenhol. Ez egy igazi csodahely. És most egy kevésbé vidám dolog jön, ami nem más, mint a háborús múzeum. Érdekes abba belegondolni, hogy ez a háború nem is annyira régen történt, 1975-ben ért véget. Dióhéjban az történt, hogy Észak- és Dél-Vietnám között volt ugye egy politikai konfliktus, Amerika Dél-Vietnámot támogatta, de Dél-Vietnám elesett a harcban, 73-ban pedig Amerika kivonult. Az Egyesült Államokban még a mai napig emlegetik ezt a háborút, olyan borzalmakon mentek keresztül a katonák mindkét oldalon. A Vízi Bábszínháznak több száz éves hagyománya van, mi pedig most megnézzük az esti előadást. Nagyon látványos a show, a népi hiedelmekről szól, így aztán vannak benne például sárkányok. A belépő 300 000 dong per fő, ami csupán 4500 forint, a jegy ára általában kicsit drágább a helyszínen, úgyhogy mi egy applikáción keresztül foglaltuk, amit Ticketboxnak hívnak. Komoly kis éjszakai forgalom van, mint látjátok, zömében motorosok, de azért akad egy-két autó is. Mára búcsúzunk, legközelebb pedig egy kis szigetről jelentkezünk, ami Phu Quoc néven ismert. Tartsatok velünk legközelebb is, és ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornánkra. Sziasztok!